Telibe baszott jó estét kívánok, te leharcolt vadállat. Ha a mai napot is túlélted börtön és kórház nélkül, akkor kurvára veregesd meg a vállad, mert valamit kibaszott jól csináltál. Azok, akik meg valami pinanyalogatós, lelkisimogatós motivációra számítottak, azoknak más videót kell keresni, mert itt az igazságot megbasszuk fasszal. Ez a hét is lement, és jöhet a kurvára megérdemelt ünnepi pihenés. Picsa nagy mázlid van, mert még az idő is kibaszott szép lesz. Fújt ki magad, mint a passzát szél, és ha el tudtad viselni a sok seggfej fasságait ebben a hónapban is, akkor ajánlom, hogy a szeretteiddel még nagyobb türelemmel legyél, bazd meg. A középső ujjas kezedet tedd fel töltőre hétfőig, mert garantálom, hogy a jövő héten rengeteg faszkalap lesz, akinek majd mutogathatod egy-két vastag bazd meggel megtoldva. Tudom, hogy kurva jó ötletnek tűnik pár napig alkoholistát játszani, de jobban teszed, bazd meg, ha nem vezetsz járműveket, ha ittál. Faszom. Egyébként is, ha fel akarsz töltődni, akkor ne csak alkohollal töltődj, hanem valami értelmes dologgal, például fejtsél babot, baszod. Fejezd be a kibaszott telefonod nyomkodását, a sok semmit mondó szaros tartalmak nézelődését, menj ki a szabadba és kurvára kirándulj ebben a szép időben, ami ránk vár, cseszed. Azt akarom, hogy a jövő héten pozitív élményekkel térj vissza a munkába, hogy onnan majd minden este sikeresen térj haza, de ehhez pihenni és jól érezni kell magad, te csöcskenőcs. Kibaszott kellemes hétvégét kívánok, te megszállott győztes.